Sziasztok! Sziasztok! Bánk meg Zsuzsa vagyok, gyújtornászfutó edző, és majd törzserősítést hoztam nektek. Ma egy etapban fogunk dolgozni, 8 feladat lesz összesen, köredzés jellegűen. Minden feladatot 3-szor fogunk megcsinálni, ugye 3 kör lesz belőle. Szokásos módon 30 másodperc munka, 30 másodperc pihenő. Akinek kevés, nyugodtan tolja ki, legyen 40 másodperc, 50 másodperc. Most viszont csak a legvégén lesz hosszú pihenő, úgyhogy azért vigyázzatok az erőtökkel. Ha már valamilyen mozgást csináltatok előtte, akkor nyugodtan ugorjatok az erősítésre, ha nem, akkor egy picit mobilizálunk, utána erősítünk, és így megyünk tovább. Kezdjük is el a mobilizálást, feküdjünk hátra. Kinyújtjuk a két kart, két lábat, és jól esően nyújtózunk. Jobb kar, jobb sarok, bal kar, bal sarok. Nem kell hosszú ideig kitartani, csak egy picit megnyújtjuk a hátunkat. Jobb, bal, és lazítunk. Talpra húzzuk a két lábunkat, kirakjuk oldalra a két kart, jobb kézzel nyújtózunk jobb oldalra, majd vissza balra. Saját tempóban jobbra, majd vissza balra. És vissza középen megállunk, megemeljük a két kart, nyújtózunk fölfelé jobb karra, majd bal karra. Felvált egyik, másik lapockát kiemeljük. Nyújtózunk. És vissza megállunk, összekulcsoljuk a két kezünket, és oldalra fölfelé körzünk nagy köröket. Körzünk. És visszafelé körzünk. Körzünk nagyokat. Körzünk. Középen megállunk. Kirakjuk két oldalra két kart. Jobb kézzel átnyújtózunk bal oldalra, belefordulunk, majd jövünk vissza, fordulunk a másik oldalra. Saját tempóban jól esően fordulunk, nem tartjuk ki hosszú ideig, nem nyújtjuk meg hosszan, csak mobilizáljuk. Fordulunk, még egyszer egyik, vissza másik, és középen megállunk, marad két oldalt a két kar, két térdünket kidöntjük jobbra, felülévőt hashoz húzzuk, nem tesszük rá, nem nyújtjuk rá a kezünket, csak felhúzzuk, majd visszatoljuk és cserélünk másik oldal. Felváltva saját tempóban egyik, másik oldal. Azaz. Vissza oldalra húzzuk hashoz, és vissza középen megállunk. Keresztbe rakjuk jobb lábunkat a bal lábunkon, húzzuk magunk felé, majd toljuk vissza hátra. Nem tartjuk hosszú ideig ki, csak ugyanígy húzzuk, toljuk picit, mobilizáljuk a csípőnket. Keresztbe és vissza. Még egyszer. Kereszt, vissza és lerakjuk, cserélünk másik lábat. Toljuk hátra, majd húzzuk át keresztbe. Saját tempóban folyamatosan, jól esően. Azaz. És vissza, középen megállunk. Hashoz húzzuk a jobb lábunkat, térdhajlatban megfogjuk és nyújtjuk a térdet. Picit nyújtjuk és vissza le. Azaz, nyújtjuk és vissza. Még egyszer, és vissza lerakjuk és cserélünk. Másik lábunkat nyújtjuk és vissza. Azaz. Nyújtjuk és vissza. És vissza lerakjuk, megállunk. Hashoz húzzuk a két térdet, homlokunkat közelítjük, és óvatosan billegünk, és most felülünk. Föltámaszkodunk 4 kézlábra. 4 kézláb jól esően domborítunk a hátunkkal, majd engedjük vissza be, és homorítunk saját tempónkban. Domborítunk, és visszahomorítunk. Még egyszer. És vissza megállunk. Felrakjuk talpra a jobb lábunkat, beengedjük a csípőnket, és kicsit billegtetjük. Forgatjuk befelé, kifelé. Billegtetjük. Középen megállunk, megemeljük a jobb kart, megnyújtózunk fölfelé, amennyire csak tudunk. Majd vissza lerakjuk, és a bal karral nyújtózunk föl. És vissza lerakjuk, és cserélünk. Felrakjuk talpra a másik lábunkat, beengedjük, és forgatjuk. Azaz. Kicsit forgatjuk, és középen megállunk. Megemeljük, megnyújtózunk egyik karral fölfelé. Majd vissza lerakjuk, másik karral nyújtózunk fölfelé. És vissza lerakjuk. Visszahúzzuk hátra a lábunkat,
domborítunk a hátunkra, ülünk hátra a sarkunkra. Itt hasat húzzuk be, fenekünket megszorítjuk és óvatosan beengedjük a medencénket. Fölegyenesedünk. Azaz, felénk behúz, ülünk hátra, és vissza. Azaz. És vissza. Megállunk. Föltoljuk lábújhegyre lábunkat, és innen toljuk le egyik sarkunkat, majd vissza lábújhegyre. Felváltva egyik, másik. Toljuk bele a hátunkat. Azaz. És vissza középen megállunk, leengedjük és villazítunk. Akinek kemény, nyugodtan mozgassa a hátát, csípőit, lábát, amelyre szüksége van, vagy hengerezzen egy picit, és utána folytassa az erősítéssel, mi kezdjük az erősítést. Hasonfekve fogjuk kezdeni, nyújtott karemelés lesz egyszerre 2 kar, és onnan visszük oldalra egyik, másik, mindkettő. Mutatom, hogy hogyan. Kinyújtjuk előre a 2 kar, lefelé nézünk, hasat behúzzuk, farizmot megszorítjuk. Megemeljük a 2 kart, kihozzuk oldalra a jobb kart, emeljük, zárjuk a lapockát. Visszahozzuk előre, bal kart visszük, zárjuk a lapockát, vissza előre, majd mindkettőt egyszer. Zárjuk a lapockát, vissza előre, és előre rakjuk. Az lesz a lényeg, hogy lesz egy jobb, egy bal, és egyszerre mindkét kar. Így fog összeállni a feladat. Én állítom az órát, lassan helyezkedjünk el hason, és ha meg vagyunk, hasra fekszünk, kinyújtjuk előre a 2 kar, lefelé nézzünk, és 3, 2, 1, és kezdhetjük, és has behúz, farizom megszorít, megemeljük, és visszük oldalra. Úgy érzed, hogy nehéz, nyújtott karral csinálhatod azt, hogy nem nyújtott karral húzod hátra, hanem hajlítod a könyököd. Megemeled, és innen húzod hátra, zárod a lapockát, másik karral, és utána egyszerre 2-vel zárod a lapockát. Vissza és le. Figyelj, végig lefelé néz, nem előre, nem feszítjük a nyakat, homlokkal lefelé nézzünk. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Kicsit nyújtsd le a hátadat, ahogy jól esik, én mutatom a következő feladatot. Plankban helyezkedünk el, has behúz, farizom megszorít, innen kifordulunk oldalra, és belenyújtózunk arra, amennyire csak tudunk. Majd visszahúzzuk, és cserélünk másik oldalra. Fordulunk, nyújtózunk, és vissza. Ez lesz a feladat. Ugyanúgy fél percen keresztül helyezkedjünk el. 3, 2, 1, has behúz, farizom szorít, és már kifordulunk, nyújtózunk, vissza, és vissza középre. Felváltva egyik, másik oldalra. Saját tempóban folyamatosan figyelünk, hogy végig a hasad, farizmot szorítsuk, ne lógjon a derekunk, ne essen be, végig megtartjuk. Azaz. Gyere, gyere. Még 5, 2, 1, és meg is vagyunk, szuper, ügyesek vagytok. Nyújtózzatok egy picit, a hasat nyújtsátok le. Mutatom a következő feladatot. Kartámozva helyezkedünk el. Has behúz, farizom megszorít, és innen emeljük oldalra a kart. Egyik oldalra, vissza, másik oldalra, folyamatosan felváltva. Arra vigyel, hogy a medencénk minél kevésbé billegjen, azaz szorítjuk, tartjuk feszesen a törzsünket. Helyezkedjünk el. 3, 2, 1, és mehet. Emeljük oldalra és vissza. Ha ezzel tudsz segíteni, nagyon elbillennél, egyrészt próbálod visszatolni a medencédet, másrészt minden szélesebb terpeszben vagy, annál könnyen megtartani. Ha nagyon szűk a terpesz, akkor nagyon könnyen ki tudsz billenni. Gyere, gyere! Has behúz, farizom szorít. Azaz. Gyere, gyere még egy kicsit. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Negyedik feladat. Háton fekve, fönn a láb, nyújtott láb, és innen hasprés, keresztbe föl. Egyik oldalra, másik oldalra. Végig figyelünk, hogy hasat behúzzuk, derekat nyomjuk bele a matracba, és hasprést végzünk lényegében. Ez lesz a feladat. Majd lassan helyezkedjünk el. Még van egy 5 másodperc. 3, 2, 1, has behúz és mehet. Keresztbe. Egyik, másik oldalra.
folyamatosan piciket föl. Figyeljünk, hogy a hasunkat nem toljuk kifelé, próbáljuk behúzni a köldökünket, és úgy ráfeszíteni még a hasunkra. Saját tempómban. Gyere, gyere! Ha kell, mindig állj meg középen, újra húzd be a hasad, és onnan indítsd. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Picit nyújtsd le a hasadat, hogyha szükséges. Mutatom a következő feladatot, maradjunk háton fekve, innen csinálunk meg láncemelést, kinyújtjuk az egyik lábunkat, kart megemeljük, és csak visszük ki oldalra, és visszahúzzuk. Ha nehezen megy lent a kar, visszük ki oldalra, és vissza. Ha az a lényeg, hogy végig fönt a fenekünk, és oldalra visszük a lábat, és visszahúzzuk. Csak egy láb, a következő a másik lábbal lesz. És kezdjük is. 2, 1, mehet, hasfenék megszorít, kinyújtjuk a lábat, és innen visszük oldalra. Tudod nehezíteni sorba úgy, hogy először itt a karod, aztán oldalt, kicsit fölfelé fordítod a tenyered, és úgy viszed ki oldalra, hogy a legnehezebb, hogyha fönn tartod. Úgy csináld, ahogy neked jó. Arra figyelj, hogyha a hátsó combodat érzed, hogy az görcsölve, akkor engedd vissza le, has behúz, fenék megszorít, és onnan told fel egy lábbal. Próbáld tartani. 1, és meg is vagyunk. Az a lényeg, hogy elvileg nem érezheted azt, hogy a hátsó combod görcsölve nagyon, akkor nem szorítod eléggé a farizmot. Próbálj arra figyelj, minél jobban megfeszítsd, megtartsd. Kicsit nyújtsuk le a farizmot, és ugyanez az, csak másik oldalra. Itt is érdemes figyelni, hogy van-e különbség a két oldal között. Ha pedig a hátsó combodat nagyon érezted, akkor nyugodtan nyújtsd le úgy, mint ebben a melegítésnél csináltuk. Helyezkedjünk el. 2, 1, has be, húz, farizom, megszorít, kinyújtjuk a lábat és visszük oldalra. Saját tempóban folyamatosan, ugyanúgy, mint az előbb. Figyelünk rá, hogy mikor kimegy oldalra, nem billen le a medencét, végig fönn tartjuk. Ügyesen. Lábnak se kell kifelé fordulnia, egyenesen fölfelé néz. Amivel tudsz még nehezíteni, és fönt a kar, és becsukod a szemed. És figyelsz mindig, hogy törzsed, stabilan tartsd, két vállat jól terhel. És szuper, meg is vagyunk. Meg vagyunk a 6. feladattal. Mutatom a utolsó előttit. Kartámozban helyezkedünk el. Hasat megszorítjuk, behúzzuk a hasunkat, toljuk fel a fenekünket és érintjük ellentétes bokát. Majd vissza középre, és megyünk vissza. Folyamatosan egyik, másik oldal. Ez lesz a feladat, figyelünk végig arra, hogy hasat feneket szorítjuk. Elhelyezkedünk, 3, 2, 1, has behúz és mehet. Kezdhetjük is folyamatosan, figyelünk rá, mikor föltoljuk és jövünk vissza, nem esik be a derekunk, hanem csak egyenesig engedjük vissza. Inkább lassú, kontrollált mozgás legyen, mint hogy nagyon gyorsan csináljuk, de szétesik a mozgás. Gyere, gyere, has behúz, vissza lefelé, meg a fenék szorít. Gyere, gyere, még 2, 1, és meg is vagyunk, szuper. És következik az utolsó feladat, ez pedig háton fekve, ismét egy has feladat. Fölnyújtjuk a két lábunkat, kezünket berakjuk a fenekünk alá, és innen hasat behúzzuk, szép lassan engedjük le a két lábunkat, amennyire csak tudjuk, majd húzzuk vissza föl. Ennyi lesz a feladat. Helyezkedjünk lassan el. Még 5 másodperc. 2, 1, has behúz, és szép lassan engedjük le. És csak addig engedjük le, ahol még nem emelkedik el a derekunk. Ha azt érzed, hogy emelkedett, akkor inkább húzd fel, és a következőnél ne engedd le annyira mélyre, mert nem az a cél, hogy a derekunk megfeszüljön, hanem hogy minél jobban hasból dolgozzunk. Ha két lábbal nehéz, csináld úgy, hogy leengedsz egy lábat, addig ameddig megtartod egy picit, és úgy vissza. Aztán csere a másik láb. Inkább vedd külön, de figyelj, végig hasból dolgoz. És meg is vagyunk, szuper! Nyújtózzuk meg, nyújtsuk meg a hasunkat egy kicsit, és kezdjük előre a hason fekve, aztán plank, kartámasz, háton 3 feladat, aztán újra hason, és utána kartámasz, és utána megint háton. Lassan helyezkedjünk el, és kezdjük hason fekve, a kar emelést oldalra. Lefelé nézünk. 3, 2, 1, has behúz, harizom megszorít, megemeljük és mehet. Emeljük egyik,
másik oldalra, figyelünk, hogy minél jobban lapockát zárunk, nem csak a karunkat emeljük, hanem próbáljuk minél jobban összezárni a lapockát. Azaz. Gyere, gyere. Végig lefelé nézzünk. Dolgoznak a lapocka köztizmok. Figyelünk, hogy nagyon nem humorítunk bele. És épp, hogy elemelkedünk. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper. Kicsit nyújtsd le a lapocka köztizmot, nyújtó zárt keresztbe, vagy ahogy jól esik oldalra. Ha kell, a derekadat nyújtsd le. És következik a plankes feladat. Plankbe, mikor megnyújtózunk, kifordulunk és belenyújtózunk előre. Egyik másik oldalra. Lassan helyezkedjünk el, még 5 másodperc. Nyújtjuk a lábat. 2, 1, has behúz, falizom szorítés, nyújtózunk. Egyik, másik oldalra. Saját tempóban folyamatosan. Nem kell sietni, középen mindig igazítsuk meg, hasat feszítsük meg, falizmot szorítsuk meg. Azaz, gyere, gyere! Még egy kicsit. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Ha kell, nyújtsd le a válladat, kicsit karodat, hátadat, nyakadat. Kinek mit esik jól. És következik a kartámaszban. Karemelés oldalra, ahol figyelni kell, hogy minél kevésbé billenjen el a medencénk. Úgyhogy játszhatunk azért a lábunkat, mekkora terpeszbe rakjuk. Helyezkedjünk el, még 5 másodperc. 3, 2, 1, has behúz, falizom szorít, és emeljük oldalra. És nem csak felemeljük, hanem meg is tartjuk egy pillanatra. Nem az a cél, hogy minél gyorsabban emelgessük egyik másikkal, hanem hogy meg is tartsuk. Picit. Gyere, gyere! Has behúz, falizom szorít. Még egy kicsit. Még 3, 1, és meg is vagyunk, szuper! Ügyesek vagytok is a háton fekve, keresztbe hasprés. Kicsit nyújtsd le a hasad, hátad, vállad, ha kell háton fekve, 4 kézláb, kinek hogy esik jól. Na, ez az. Most fönn a 2 láb, és hasprés keresztbe fölfelé. Még 5, elhelyezkedünk. 2, 1, has behúz és mehet. Figyelj rá, húzd be a hasad mindig. Ne told kifelé, próbáld a körlöködet minél jobban befelé húzni a gerinced irányába. És azt megtartani, úgy ráfeszíteni a hasra. És közben nyújtózunk fel a lábujjak irányába. Gyere, gyere! Még egy kicsit. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtsd le a hasad, maradjunk háton, és következik a medenceemelés egy lábbal, és onnan visszük ki oldalra a lábat. Figyelünk rá, hogyha úgy érzed, hogy volt különbség a 2 láb között az előző körben, akkor most kezd a másik oldalra, hogy így is megvan-e, vagy csak fáradtabb volt. Még 10 másodperc, és lassan elhelyezkedünk, tarkon a 2 láb, karok a törzs mellett, onnan indítjuk. 3, 2, 1, has behúz, fenék megszorít, kinyújtjuk a lábat és visszük ki oldalra. És figyelünk, hogy csak annyira visszük ki oldalra, hogy a medencénk ne billenjen el. Végig fenntartjuk a kell, nyugodtan tedd le a karodat, figyelj rá, hogyha azt érzed, hogy közben begörcsöl a lábad, engedd le, lazzítsd le, és onnan újra föl. Has behúz, falizom megszorít, és figyelünk, hogy nem forgatjuk ki a lábat, nem billentjük le, végig fenntartjuk egyenesen. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtsd le a falizmot, és következik a másik oldal. Ügyesen. Nyújtsd le, ha kell a hajlítódat is, behúzod, és innen próbáld kinyújtani egy kicsit. Vagy csak háton fekve jól esve nyújtózz meg. Még 5 másodperc, és kezdjük a másik oldalra. 2, 1, has felé megszorít, kinyújtjuk, és visszük oldalra.
Azaz. Végig fent tartjuk, feszes a medencénk, hasunk, tartjuk a törzsünket. Azaz. Csak annyira vidd ki oldalról, nem még vissza tudod hozni, nem billen el a medencét, illetve nehezíthetsz azzal, hogy becsukod a szemedet. Gyere, gyere! 2, 1, és meg is van, szuper! Nyújtsd le ezt az oldalt is, farizmot, hajlítót, és következik a kartámaszban ellentétes bokai érintés. Folyamatosan váltva egyik, másik oldalt. Még 10 másodperc, lassan helyezkedjünk el. 5, 2, 1, has, behúz és mehet. Érintjük ellentétes bokát, szép lassan visszaengedjük, majd csere. Másik oldal, nem majdnem éred el teljesen a bokádat, de próbálj rányújtózni. Nem az a cél, csak megérintsd a lábat, hanem hogy rá is nyújtóz kicsit. Gyere, gyere! Ügyesen. Még 3, 1, és meg is vagyunk, szuper! És következik az utolsó feladat a körben, háton fekve nyújtott láb leengedés, és utána már csak egy körünk van hátra, és következik a nyújtás. Helyezkedjünk el háton, még egy 10 másodperc, figyeljünk, hogy betesszük a kezünket a fenekünk alá, derekünk belesimuljon a talajba, érezzük, hogyha elemelkedik. 2, 1, és mehet, has behúz, és mehet le a két láb. Ha mennyire tudjuk, leengedjük, majd vissza föl. Szép lassan, figyeljünk, hogy a végponton ne billentsük át, próbáljuk megtartani ott, ahol még nem emelkedik el a derekunk, és úgy húzzuk vissza föl. Gyere, gyere! Köldököt behúzzuk, végig próbáljuk feszesen tartani, törzset, és onnan vissza föl. 1, és meg is vagyunk, szuper! Ügyesek vagytok! Nyújtsuk le a hasunkat, és következik az utolsó kör mára. Nyújtsd le szépen, vagy ha háton fekve is nyújthatod, ahogyan jól esik, és hason fekve fogjuk folytatni. Következik az első feladat. Feküdjünk hasra, még 5 másodperc, nyújtott kard, láb. 2, 1, has behúz, fenék megszorít, és mehet, emeljük a két kard, és onnan húzzuk egyiket, másikat zárjuk a lapockát, majd mindkettőt egyszerre. Saját tempóban folyamatosan. Azaz. Gyere, gyere! Végig lefelé nézzünk, továbbra sem feszítjük előre a fejünket. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtózz meg, nyújtsd le a lapocka közti részt egy kicsit, és következik a plankből kifordulás és belenyújtózás. Kicsit lazítsd le, jól esően. Még egy 10 másodperc, lassan majd elhelyezkedünk. Alkartámasz, még 5 másodperc. 3, 2, 1, és mehet. Has behúz, farizom szorít, és onnan fordulunk. Felváltva egyik, másik oldal. Ha nem lesz ebből több, ez az utolsó körünk mára. Azaz. Has szorít, farizom szorít, figyelj, ne engedd ki akkor sem, amikor visszafordulsz. Tartsd meg szépen, és abból fordulunk újra ki. Gyere, gyere! 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Ügyesek vagytok, megnyújtjuk egy kicsit a vállatmálizmot, hasat, törzset, kinek mit esik jól. Tényleg azt nyújtsd le, ami azt érzed, hogy a legjobban befeszült. Következik a kartámaszos, következő feladat. Onnan meg ugye oldalra emeljük. És ott viszont figyelni kell a hasra. Még egy 5 másodperc. Lassan elhelyezkedünk. 2, 1, és has behúz, farizom szorít, és mehet is. Emeljük egyik,
Másik oldalra figyelünk, hogy nem toljuk fel a feneket, nem esünk a derekunk, végig egyenesen tartjuk. Gyere, gyere! Has behúz, farizom szorít, és kell ellen tartunk a másik oldalra, hogy a medencénk ne billenjen el. Még egy kicsit, gyere, gyere! 2, 1, és meg is van, szuper! Ügyesek vagytok, megnyújtjuk egy kicsit, és következik háton fekve a keresztbe hasprés. És mindjárt meg is leszünk a kör felével, és akkor már csak egy fél kör van hátra a mai napból. 10 másodperc, lassan elhelyezkedünk, fönn a láb, figyelünk rá, hogy köldökünket húzzuk be. 2, 1, fönn a kéz is mehet, keresztbe nyújtózunk föl, hasat megfeszítjük, és onnan megyünk, nem lendületből, hasra ráfeszítünk. Gyere, gyere! Has szorít, és onnan föl. Azaz. Még egy kicsit. Már nem sok van. Szorítsd a hasad, és úgy nyújtóz. Feszíts rá. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtóz meg egy kicsit, nyújtsd le a hasad. És következik a háton fekve. Egy lábos medence emelés, és onnan lábat húzzuk oldalra. A lábra is figyelj, próbálj minél jobban a farizomra figyelni, hogy farizom legyen megfeszítve, minél kevésbé húzza be a görcs a hátsó combunkat. 3, 2, 1, has behúz, megszorít, nyújtjuk és visszük ki oldalra. Saját tempóban figyeljünk, ne billenjen le, ha fáradsz, még jobban figyelj el, tedd ide a kezed, érezd azt, hogy nem billensz el, hogy játszhatsz a karral, különböző kartartásokban, illetve a csukott, nyitott szemmel még tudsz játszani. Minél jobban csukod a szemed, annál nehezebb megtartani a törzsed. 2, 1, és vissza, annál jobban ki fogsz mozdulni az egyensúlyi helyzetből, és rá kell feszíteni a hasadra, lábadra, hogy meg tud tartani. Azért érdemes becsukni a szemet. Persze, ha meg tudod tartani rendesen, ha azt érzed, hogy nagyon a hátsó combból dolgozol, akkor még nyitott szemmel nyugodtan. És ez a másik oldalra is ugyanúgy igaz. Lassan el is helyezkedünk. Még egy 5 másodperc. Talpon a láb. 2, 1, megemeljük, és mehet oldalra. Saját tempóban folyamatosan. Has behúz, farizom szorít. Ha kell, csukjuk a szemünket, ha megy úgy, meg tudjuk tartani minél stabilabban a törzsünket. Farizmot szorítjuk. Gyere, gyere! Ez az utolsó ebből. Fönn magasan, nem ülünk bele. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtsd le a farizmot. Következik a kartámaszban ellentétes bokaérintés. És mindjárt kész is vagyunk. Utolsó 2 feladat van hátra. Még egy 10 másodperc. Lassan elhelyezkedünk. Kartámasz, válszéles teltesz. 3, 2, 1. Has behúz, és mehet a boka érintés. Saját tempóban folyamatosan. Szépen lassan engedjük vissza. Utolsó előtti feladat, már nem sok van hátra. Gyere, gyere! Szorítsd a hasad, lefelé farizomra figyelj minél jobban, illetve hogy ne essen be a derekad. Egyenes hátig engedjük vissza. 2, 1, és meg is vagyunk, szuper! Nyújtsd le a karodat, válladat, mellizmodat, és következik háton fekve a nyújtott láb leengedés. Utolsó feladat mára, és következik a nyújtás. Még 10 másodperc, fenn a 2 láb, kezünket berakjuk a farizmunk alá. 2, 1, has behúz, és szorítjuk a hasunkat, és úgy engedjük le a 2 lábat.
Figyelj arra, hogyha fáradsz, nehezebben megy, akkor lehet, hogy már nem megy olyan mélyre, mint az elején, akkor ne erőltess, csak addig videó, amíg a derekad nem emelkedik el, és hasból meg tudod csinálni. Gyere, gyere! Has, behúz, és úgy visszük le. Ez. Ügyesen. Csak addig, ahonnan még vissza tudod húzni. 2, 1, és meg is vagyunk. Szuper! Ügyesek vagytok. Meg is vagyunk az erősítéssel. Akinek még valamilyen edzése van hátra, és most megy, annak egészségére. Aki kész van ezekkel, akkor most nyújtunk egy picit, lenyújtjuk az izmokat. Feküdjünk vissza a hátunkra. Kinyújtjuk a két lábat, és jól esően megnyújtózunk. Jobb kar, jobb sarok. Most meg is tartjuk. Fújjuk ki a levegőt, és egy picit rányújtózunk. Majd lazítunk. És csere másik oldal. Bal kar, bal sarok. Hagyjuk nyúlni. Fújjuk ki a levegőt, és még rányújtózunk egy kicsit. És lazítunk. Jobb, jobb. Majd lazítunk balból. És lazítunk. Kicsúsztatjuk oldalra a jobb lábat, mellé a bal lábat, és így nyújtózunk. Bal karra, bal sarokkal, és a bal lábunkat befelé fordítjuk a másik lábunk irányába. Ez. Kifújjuk a levegőt, rányújtózunk. És lazítunk lassan, visszajövünk középre, és megyünk a másik oldalra. Kivisszük, befordítjuk a lábunkat, és így nyújtózunk. Csak addig vidd ki oldalra, hogy azt érezd, hogy húzódik most a jobb oldalad, és nem azt, hogy a bal oldalnál összenyomódik, ott érzel ilyen nyomófájdalmat, szúrófájdalmat. És lassan visszajövünk középre. Kirakjuk két oldalra a két kart, kidöntjük a két térdet jobbra, felülévőt hashoz húzzuk, rátesszük a kezünket, fújjuk ki a levegőt, szép lassan megnyújtjuk. Mindig, mikor fújjuk ki, akkor nyújtunk rajta egy kicsit. Azaz. Fújjuk, nyújtjuk. És lazítunk. Lassan visszajövünk középre, és cserélünk a másik oldalra. Döntjük a térdünket, kezünk marad fönt, húzzuk fel hashoz a térdet, és szép lassan, amikor fújjuk ki a levegőt, nyújtunk rajta egy kicsit. Azaz. Megnyújtjuk. És visszajövünk lassan középre. Keresztbe rakjuk jobb lábunkat a bal lábunkon, hashoz húzzuk a bal lábunkat. Figyeljünk, hogy a bal térdet a bal váll irányába húzzuk, jobb könyökünkkel pedig toljuk ki a térdünket. Megnyújtjuk. Azaz. Nyújtjuk. Megnyújtjuk. És óvatosan visszaengedjük és cserélünk. Másik lábat keresztbe rakjuk, hashoz húzzuk és nyújtjuk. Ez. Szép lassan nyújtjuk. És lassan visszaengedjük. Óvatosan felülünk. Föltámaszkodunk 4 kézlábra, innen a két kezünkkel kilépegetünk jobbra, bal kezet előre csúsztatjuk, megtartjuk, és onnan ülünk bele hátra. Próbáljuk tartani, kezünk marad elő, nyújtjuk az oldalunkat. Szép lassan fújjuk ki a levegőt, rányújtunk. És lazítunk, és lassan jövünk vissza, és megyünk hát a másik oldalra. Bele nyújtózunk. Engedjük be a fejünket, megnyújtjuk. Azaz. És utána lassan visszajövünk középre.
Föltérdelünk, fölrakjuk talpra a jobb lábunkat, toljuk előre a csípőnket, emeljük a bal kart, és toljuk előre csípőt, úgyhogy a hasunkat behúzzuk, oldalunkat, csípővarpaszunkat nyújtjuk. Ha kell, nyugodtan kapaszkodj még valamiben, szép lassan fújjuk ki a levegőt, úgy engedjük rá magunkat. És lazítunk. Visszajövünk, két kezünket kirakjuk a láb két oldalára, mellkasunkat leengedjük a combunkra, szép lassan engedjük hátra a fenekünket, úgyhogy a mellkasunknál melkedjen el. Hátsó combunkat nyújtjuk picit. Azaz. És óvatosan lassan visszajövünk és cserélünk. Másik lábunkat felrakjuk, felegyenesedünk, beletoljuk a csípőnket, karunkat megemeljük és nyújtózunk. Azaz. Nyújtjuk. És lassan visszajövünk. Lerakjuk két kezünket két oldalra, mellkasunk marad a combunkon, és nyújtjuk a hátsó combot. Fújjuk ki a levegőt, rányújtózunk. Azaz. Megnyújtjuk. És lazítunk, megállunk. Óvatosan felülünk törökülésbe. Innen szép lassan fújjuk ki a levegőt, nyújtózunk előre. Engedjük előre a mellkasunkat, amennyire csak tudjuk. Majd lassan jövünk vissza. Hátul összefújjuk a két kezünket, vállunkat hátrahúzzuk. Emeljük a karokat, nyújtjuk a mellizmokat. Amikor fújjuk ki a levegőt, húzunk rajta egy kicsit. És lassan visszaengedjük. Kifújjuk szánkon a levegőt, mély levegőt veszünk, megemeljük a karokat, jól esően megnyújtózunk felfelé egyik másik karral. Fújjuk ki a levegőt, rányújtózunk, és közben lassan vissza leengedjük a karokat, lazítunk, és kedves egészségetekre! További szép napot és sziasztok!